Kerestük a szabadságot, mint egyedül boldogító hitvallást a Földön. És megtaláltuk. Felszabadítottuk a Földet a szolgaság alól, a szellemet a rabbilincsek alól. Ledöntöttük a válaszfalakat nemes és nem nemes között. Nem úgy, hogy amaszt leálláztuk volna, de úgy, hogy ezt felemeltük. Teremtettünk a népből nemzetet. A szabadság fájának nagy öntözés kellett. Bérrel, verítékkel, keserű könnyekkel. Mert a szabadságot, a hazát nem adják ingyen az Istenek. Európa álmulva kapta föl a fejét. A magyarokat már elfeledte, és most újra a hősök és félistenek honfoglalását hallja, és látja a Kárpátok alatt. Kincsekért kincseket adtunk, de ezek a kincsek nem vesztek el soha. Míg magyar él, míg szabad ember él a honban, kegyelettel fogunk visszagondolni erre az évre, annak történelmére és történetalkotó alakjaira. Dicsőség a halhatatlanoknak! Megrázkodtatáshoz. Ezt többször leírtam, még többeknek elmondtam. Senki sem hitt a jövendőlésemet. Magamhoz zárkóztam. Egyszerre leszakadt az ég a földre, és jelenné lett a jövendő. A forradalom kitört Európában. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elénk vágtak, a büszke, magyar, Rákóczi népe elé. Egyszer csak egy ifjú rontott be a pilvaxba, és elmondta, hogy Bécsben is kitört a forradalom. Metterniket elkergették. Nincs többé idő hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Magyarország pillanatai drágák. Nem érünk rá várakozni szaporán. Ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha bennünket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti néktek.
Íme a forradalom förgetege már itt zúg a közeli szomszédban. És mi tiltovázunk? Nem, cselekedni fogunk. Ébredj hazám, mert ha most nem ébredsz, soha többé nem lesz ébredésed. S ha ébredsz is, annyi időd lesz csak, míg nevedet sírkövedre vésed. Föl hazám, föl, százados mulasztást, visszapótol egy hatalmas óra. Mindent nyerni, vagy mindent veszíteni, ezt írjuk fel ezen lobogóra. Oly sokáig tengődtünk mi úgy, hogy volt is, nem is milyen az ország. Valahára, mutassuk meg már, hogy senkinek sincs semmi köze hozzánk. Hazáért élni, szenvedni, s jót tenni, ugye mellett önként, s bátran balra menni. Kár, veszély, rabságot ért fel sem venni, s minden áldozatra mindenkor kész lenni. Barátom, oly dolgok, melyek az embernek dicsőség mezén oszlopot emelnek, s melyeket bármik élsz, sokan nem kedvelnek. A jó síratban is áldanak, tisztálnak. Nép, akad, és a nehézségek leomlanak utaidból. Nép, nyilatkozzál, és szavadat meg fogják hallgatni, mert elmúlt a kor, melyben elég volt a hallgatag várakozással nézni az idő folyását, s a kegyelemtől várni sorsunk javulását. Esküszöm a szabadság istenére, hogy mindaddig nem fogok megnyugodni, míg a zsarnokságot ki nem írtunk. Ismét magyar lett a magyar, mert ekkorig nem voltak. Hogy is lett volna, szolga volt, s nem magyar, aki szolga. Ismét magyar lett a magyar, bilincsét összetörte, s mint ősszel a száraz levél, csörögbe hult a földre. Ismét magyar lett a magyar, kardot ragadt kezébe, kardján a napsugár ragyog, s a bátorság szemébe. Barátaim, a forradalom rohan a hatalom ellen. Megnyerni nehéz, elveszíteni szörnyű csapás. Ha az első rohan kudarcba, vérbe fúl, a forradalom csak nem elveszett. Borongós, esős idő volt. Szakadt az eső, amint az utcára léptünk. A lelkesedés azonban olyan volt, mint a görög tűz. A víz nem mondhatta el. Ó, honfi, őrizd a tüzet, s ne félj, ha vérborul. E szikra fényt ad, hevet, s ég oltatatlanul. Le az esernyőkkel, uraim, mert aki a kalapját félti, az félti az életét is. Aki a ruháját félti, az félti a bőrét is. A mennydörgés azt mondá, le térdeidre ember, az Isten beszél. A népszava megdördül és mondá, föl térdeidről rabszolga, a nép beszél. Szilárdság és bátorság a férfinek legszebb erénye. Gyáva lélek az, ki szavait megszegve, dicső harc előtt hátrálni merészel. Ha férfi vagy, légy férfi. Legyen elved, hitet, és azt kimond, ha mindjárt véreddel fizeted. Százszorta inkább értedet tagad meg, mint magad. Hadd vesszen el az élet, ha a becsület marad. Ha férfi vagy, légy férfi. Függetlenségedet a nagyvilág kincséért áruba ne erezd. Vesd meg, kiket jobb falatért eladják magukat, koldusbot és függetlenség, ez legyen jelszavad. Ha férfi vagy,
légy férfi, erős, bátor, szilárd. Akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem állt. Légy tölgyfa, mit a fergeteg, ki képes dönteni, de méltóságos derekát meg nem görbítheti. Tartsátok tiszteletben napot, melyben a nép szava először megszólalt. A mi győzelmünk nem volt az erőszak győzelme, hanem a jognak fényes diadala. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelső, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük fel először a cselekvés zászlaját, mi riasztók főzajunkkal, nagy álomból a hazát, a földet, mely koporsó volt, és benne egy nemzet halott. Megillettük, és 14 millió szív földobolt. A diadalmas tavaszt várakozással teli nyár váltotta fel. A bécsi udvar látszólag beleegyezett követeléseinkben, de közben felbíztatta Jelacsics horvát bánt Magyarország megtámadására. Megindult a magyar hadsereg toborzása. Kossuth toborzó útra indult. Ki az ászlót az utcára? Aki legény, mind találja. Elég volt a tömlőt, börtön, jobbánynak az úri földön. Deres, robot idejének, vessünk, mindörökre vége. Hely legények, lóra, lóra, így szól Kossuth toborzója. Verjed, kovács a patkókat, táncolnak az almás lovak. Egyenesíts ki a kaszát, holnap nem a sarjúba vár. Ki a falu asszony népét, készítsétek el a tépést, kenyeret és szalonnát a rajtos fászont a lisznyába. Táncol a lányok körbe-körbe, csizmás sarka hadd csöpörje a szolgaság nehéz porát, fendüljenek a citorák. Remegj, pusztulj vasas néve, nyomorgattad ezt a népet, most a szabad huszáront rád, nem kötéllel csellel fogták. Kossuth Lajos hívta őket, mint a fűszál, földből nőttek. Tüzes aló, kapár utat, csupa fény a csága udvar. Robognak már dalba fogva, hánykolódik a sarogja. Hazra megy a friss vidám nép, a hazáért, szabadságért. Azért, hogy a láng lelohad, még nem alszik ki a tűz. Azért, hogy a napot felhő borítja el, még nem hamvad ki a nap. Egy szélroham, s el van fújva a felhő. Fellobban a láng. Föl tehát nemzetem minden erejével, karodnak és lelkednek, melyet eddig nagyobb veszedelmek sem bírtak megtörni. Bárki vessen követ rám,
szorítál ezer fű szerint. A vigaszt a száz kudarc után te nyújtod, ó hazám. Nem csinált virág, nem papírhajó, de óceán setétjén égő gája, mit röpít a szív tajtékos dagája, a mély bele, s a mélyből újra fel. Ma szólni nem lehet, s ma szólni kell. Szeretlek népen, mint halálig. Egy érzés szunnyad bennem hangtalan, némán, keményen, mint kőben arany, most csákány töri, bontja, fejti föl az érzést, amely üdvözít, és öl, és mártíromságot szenvedtet velem. Mi ez? Szokás? Nyelv? Vagy történeleme szó? Szeretlek, mint halálig. Száz hajszáleren szívódik belém, és száz ösvényen felé húszom én, és száz formában kísért engemet, mint lany szellő, mint számul lehellet. Alaposkodik, rejtőzik, tagad, míg egyszer egy órában kifakad, szeretlek népem, mint halálig. Tudtam én ezt, nem tudtam ezt soha. Nem így, míg jött a sors, a mostoha, és megmutatta, hogy te, én vagyok, és hogy te sorbadsz el, én is elhalok, mint a levél, ha elszárad a fa, mint a gyermek, itt elhág az anya. Szeretlek népen, mint halálig. Ha te nem vagy, nincs álom, illat, szín az élet babiloni vizein. Nincs fákja, mint a szív magasra tartson, és ülünk egyformán a szürke parton, alért lelkek, egy alért fiataké. És ha te nem vagy, nincs a költemény, szeretlek népen, mint halálig. Mi vagy te nékem? Szomjamra ital, sebemre ír és bánatomra dal. Tűzhely, melyhez térni sose késem, márvány, melybe álmaimat vésem. Át egen, földön, folyón, tengeren, rögön, hanton, koporsó hedelen. Szeretlek, mint halálig, nemzetem.